Üdvözlök mindenkit a Transport Info tartányos videó sorozatában. A következő rész már megint csak egy porszerű szemcsés anyagok szállítására szolgáló tartányról fog szólni, tehát itt is a tartánykódunk, ahogy azt az előző videóból megtudhattuk, S-sel fog kezdődni. De a lényeg, hogy a szerzők is, illetve a könyvet is folyton bemutassam, amiből dolgozok, hisz nem kútfőből teszem ezt, hanem a már többször minden videóban bemutatott könyvekből, könyvsorozatból. Ebből is olvasok itt fel részleteket, mert a ADR vizsgákon, a tartányos ADR vizsgákon, ha valaki nem felújítani megy, hanem ugye először találkozna ilyen vizsgával, akkor ott szóbeli vizsgán is részt vesz, és ott ezekkel a tartányrajzokkal találkozhat, de mint minden videóban el szoktam mondani, én máshol ezekre a tartányrajzokra igazából magyarázatot nem találtam. Ha jó az oktatód, illetve az oktató szerv, ahol te részt veszel az oktatáson, akkor nyilván fogtok beszélni és találkozni ezekkel a rajzokkal, de ha ezt meg szeretnéd előzni, akkor már ebben a sorozatban is tanulhatsz ezekről a tartányokról. Jó, többször említettem már, hogy jelenleg még nem találtam forrást ezeknek a könyveknek a beszerzési lehetőségére. Én valamikor a Havestől vettem, ha minden igaz, és a 2012-es kiadás, ahogy látjátok is, többször jeleztem, hogy azért vannak előírások, amik nem feltétlenül érvényesek már, hisz az ADR két évente változik, de a rajzok, legalábbis én még úgy tudom, hogy a rajzokkal szóbeli vizsgán még mindig lehet találkozni. De ennyit a bevezetőről, és akkor térjünk is át a következő tartányunkra, a már említett következő porszerű szemcsés anyag szállítására szolgáló SGAN, ugye itt vagy a csillagot kihagyva nyomásértékeket, akár lehet itt 10-es is, ahogy látjuk, S10AN tartánykódú tartányunknak a bemutatása, ami, ha vásott szeműek vagyunk, akkor gyorsan föltűnik, hogy sok mindenben nem különbözik az előző tartányunkhoz képest, de azt a keveset is meg kell beszélnünk, mert ha netántán ezzel a rajzzal találkozol, akkor tudnod kell, hogy míg az előző tartánykódban ugye itt egy V betű volt, és ugye ott szellőző berendezéssel volt ellátva a tartányunk, addig itt már a szellőző berendezés nincs, hanem itt a tartánykódban megjelent N betű, azt az első videóból tudhatjuk, ugye, hogy a tartánykódban szereplő utolsó betű itt az N, ami azt jelenti, hogy ez egy szellőző berendezés nélküli, ugye, tartány, de biztonsági szeleppel, illetve szerkezettel van ellátva, erről majd mindjárt beszélünk itt két szóban, amely még azért nem légmentesen zárt, jó? Ez nem számít légmentesen zárt tartánynak, egyébként már látható itt, hogy a vákum szelep miatt, de hogy a lényeget is említsem, ugye itt ez a tartány, ahogy említettem a videó elején, porszerű szemcsés anyagok szállítására szolgáló, vákumszeleppel van ellátva, ugye jellemzően ezek siló tartányok, amely felülről gravitációs úton tölthető, az itt látható csatlakozáson keresztül, és hátra billentő berendezés segítségével, ami ugye ezen a rajzon nincs ábrázolva, gravitációs úton, ezen a kifolyó kúpon keresztül üríthető, ugyanúgy, mint az előző tartányunk, kétszeres zárószerkezettel van ellátva, tehát, ha megnézzük, egyébként kezdjük akkor felül, ugye itt a domfedélen elhelyezett vákumszelep az, amit láthatunk, ez például az ürítés során keletkezett vákum hatására, ha minden igaz, nem fog összeroppanni a tartányunk, hanem kinyit ez a vákumszelep, és kompenzálni fogja ugye itt a nyomásokat. Ez így, mint egy biztonsági szelep szolgál ebben az esetben. Illetve van még itt két vakkarimával ellátott tömlő csatlakozónk. Ugye az egyik az a töltéshez van, a másik pedig a levegőbe és kivezetéséhez.
Miért lesz szükség, miért lehet szükség majd itt levegő kés bevezetésére? Azért, mert bár a tartányunk nem légmentesen zárt, de ezekkel a tartányokkal már olyan anyagokat is szállíthatunk. Ugye az előző esetben, az előző videóban tárgyalt tartánynál, ahol szellőző szelep volt, ha belegondoltok, olyan veszélyes árukat lehetett szállítani, meghatározott osztályú veszélyes árukat, melyeknek egyébként nincs, nem lehet járulékos veszélye, ezért a szellőzés nem probléma. De nyilván vannak olyan veszélyes áruk, amiknek már lehetnek olyan például járulékos veszélyei, aminél probléma az, hogy szellőzik az az anyag. Úgyhogy itt a zárt töltést, ürítést ugye, és levegő elvezetést biztosítandó lehet csatlakoztatni egy csövet, és innentől kezdve ez ilyen szempontból zárt rendszer lesz, tehát nem áramlik csak úgy ki a szabadba a levegő, mint a szellőző berendezésen, hisz nagyon sok veszélyes árunál nem lehet, hogy áramoljon csak úgy szabadon kibe a levegő. Nagyon sok veszélyről beszélhetnénk, aminél ez ugye nem célszerű. Kétszeres záró szerkezetről beszéltünk az előző videóban, illetve ugyancsak az előző videóban beszéltünk arról, hogy egy levegőrendszerről kapott nyomással ugye az eltömődött kifolyó kúpot egy ilyen injektorral meg lehet fújni, és ezzel ugye a tömlő eltömődésének a megelőzését tudjuk ugye itt szépen végrehajtani, ezért van ez a levegőbevezetés, ahol ugyancsak az előző videóban már említett ugye zárószelep van, illetve egy biztonsági szelep, ha netántán itt túl nagy nyomás keletkezne egy mérőóra, és természetesen a levegő részére egy csatlakozás. És ugyancsak említettem az előző videóban is, hogy itt a levegőt akár, ha egy légfékkel ellátott, légfékrendszerű járművel dolgozunk, ugye akár a jármű levegőrendszeréről is kaphatjuk ide a levegőt. Jó, a lényeg, itt még egyszer mondom, hogy az előző tartányhoz képest nem sok változás van, annyi, hogy itt nem légzőberendezés van, így a tartány maga nem szellőzik állandóan, és innentől kezdve egy más rendszerű töltést, ürítést tehet lehetővé, ahol a szállított anyagoknak megjelenhetnek járulékos veszélyei. A hasonló, ugye jellegű silótartány működését bemutató videót már az előző oktató videónál is ígértem, ott a komment szekcióba be is tettem a linket, illetve meg is jelenik, ide föntre be fogom tenni, ugye a YouTube-nál van az a lehetőség, hogy egy videót itt ajánlok, itt fönt fogom valahol a képernyő tetején megjelenik nektek ez a silótartányos bemutató videó, és ott ránézhettek, ez a srác angolul ugyan, de bemutatja, hogy egy silótartány hogy működik. Nyilván ezek a tartányok azért már egy picit bonyolultabbak, amit ugye majd itt ez a srác is bemutat. A kompresszor kapcsolását is ben fogja mutatni, mit hogy kapcsolsz, mit hogy kell szabályozni. Ugye ott ő már túlnyomással fúj le, és ott a nyomást is folyamatosan ellenőrzés alatt kell tartani, de ha valakit érdekel, akkor érdemes azt a videót is megnézni, mert ott a valóságot fogjátok látni. És ott azt is látjátok, hogy ugye ez a hátra billentő rendszer hogyan működik ahhoz, hogy megemeljük magát a tartányt. Erről a tartányról, illetve a rajzról ugye többet már nem is kell elmondani. Ha netántán valami kérdés szorult volna beléd, vagy valami nem lenne tiszta esetleg, akkor az előző videóhoz vissza tudsz nyúlni. Ott egy nagyon hasonló tartányt fejtettem ki jobban, úgyhogy ebből a fajta tartányból egyenlőre ennyit, és akkor folytatjuk ezt a sorozatot a következő tartánnyal, ami még mindig porszerű szemcsés szilárd anyagok szállítására fog szolgálni, de az érdekességképpen már ugye előre jelzem, hogy több szerelvénnyel fog rendelkezni, illetve álló hengeres tartány lesz, hogy egy kicsit a figyelmet felkeltsem, ha ez érdekel valakit. Én köszönöm szépen a figyelmet, ha megtiszteltél vele ebben a videóban,
és akkor találkozzunk egy következő tartánysorozat videóban. Sziasztok!